Nézd meg, hányan Hallott vagytok. Tamás? Tessék. Tomika. Igen. Szépen beszélj a nővel. Én tisztelem a nőket. Hát hallottam, Várok. azt úgy beszélt, hogy menjen fogja a venőkanalat, meg izé. Ja, tegnap is olyat mond, hogy habverő jár a kezembe, nem helyben. Aztán kapta a Hedit. Ezeknél a cigányoknál buli van, főleg amikor a Bódi Csabi itt van. Ezeknél a cigányoknál buli van, főleg amikor a Bódi család itt van. Figyelj testvér, az életet kihasználod, egész éjjel testvérekkel bulizol. Ezeknél a cigányoknál buli van, főleg amikor a Bódi Csabi itt van. Ezeknél a cigányok... Megy főnök úr vagy. Tök jó div. Észezett van, viu, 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 viu. Az ütemet és érezzed, amíg van. Már ma este nálatok buli van. Jó a kedvem, hogyha minden testvér itt van. Csináld testvér, az életet kihasználod, mert ma este a családoddal mulatod. Már ma este nálatok buli van. Halld az ütemet és érezzed, amíg van. Már ma este nálatok buli van. Jó a kedvem, hogyha minden testvér itt van. Csináld testvér, az életet kihasználod. Én ma este ti veletek bulizol. Már ma este ti nálatok buli van. Legkomolyabb fejesek. Második András magyar király, a nemesekkel nagy a viszály, de András megoldja simán. Arany bulla, arany bulla, a helyszín Székesfehérvár, óriási a feszültség már, de András megoldja simán. Bergba a földet is kapja be a Elég.